Adjon egy nagyobb poharat. Ez a legnagyobb itt. Na és ez mi? De hát ez nem pohár. Mostantól az. A mérete majdnem jó. Az, remek. Lássuk. Nem, ne a szádba, ide. Na látod, így jó. Milyen gyönyörű. Folyik a nyálam, nézd csak meg, mint a tejszínap. Na most már, Döfi. Elég lesz. Még egy kicsit. De most aztán ne kukoricázzál. Egy hajtásra. Természetesen. Hű, ez igen. Jó ég, te túlteszel még rajtam is. Amen.